Kedves hallgatók, ahogy én is, bizonyára önök is szoktak tippelgetni az életben. Satszolgatjuk, hogy vajon összejövünk-e a kiszemelt nővel? Nem. Vagy hogy vajon elfogy-e a sör még a meccs vége előtt? Igen. Ez a satszolgatás, esélylatolgatás, a mai témánk, a Tipmix játék lényege is. A Tipmix játékban különböző sportágak, különböző típusú mérkőzéseire tippelhet a játékos, hetente kétszer összesen 225 fogadási eseményből válogatva. A fogadási ajánlat a Nemzeti Sport sportfogadás mellékletében, a Szerencsemix kiadványban, a Teletext 878-879. oldalain és a Szerencsejáték ZRT honlapján jelenik meg. Normál fogadásban minimum 1, maximum 14 mérkőzés kimenetelét tippelhetjük meg. Magától az eseménytől függ, hogy 1, 2 vagy 3 kimenetel közül választhatunk-e. Például, ha a Forma 1 valamelyik futamának győztesére tippelünk, akkor az csak egy kimenetellel jelölhető meg. A teniszmérkőzéseken nincs döntetlen, ezért ilyen esetben vagy az első, vagy a második helyen megjelölt játékos győzelmére fogadhatunk. Olyan eseményeknél, ahol az eredmény döntetlen is lehet, 3 kimenetel közül választhatunk. Minden esemény felajánlott kimenetelénél szerepel egy szám, ez az úgynevezett nyereményszorzó vagy odds. Ez a szám mutatja meg, hogy helyes tipp esetén a befizetett tét hányszorosát nyerhetjük meg. Ha például az adott meccsen a fogadó a hazai csapatot tette meg 500 forintos tét és 1,3-as nyereményszorzó mellett, akkor 500-szor 1,3, azaz 650 forintot nyerhet a tippjével. Amennyiben több eseményre kötésben fogad a játékos, akkor a várható nyereményét a tét és a nyereményszorzók szorzata határozza meg. Például, ha 3 eseményre fogadunk 1,2, 1,4 és 1,1-es nyereményszorzók mellett 500 forintos téttel, akkor a várható nyeremény 1,2-szer, 1,4-szer, 1,1-szer 500 forint, azaz 924 forint. Ilyenkor a megtett 3 esemény mindegyikét jól kell megtippelni ahhoz, hogy az adott nyereményt megkapjuk. A Tipmix fogadási ajánlatában az esemény sorszáma melletti szám mutatja meg, hogy az esemény önmagában vagy csak kötésben fogadható. Amennyiben egy esemény sorszáma mellett a 3-as szám szerepel, akkor az adott mérkőzés megfogadásához legalább még 2 eseményt kell választanunk ahhoz, hogy fogadni tudjunk rá. A normál fogadás legkisebb tétje 200, legnagyobb tétje 100 000 forint lehet. A tét és a nyereményszorzók függvényében a fogadás azonban csak úgy adható fel, hogy egy fogadásnál a várható nyeremény maximális összege a 400 000 forintot ne lépje túl. A normál fogadás mellett a Tipmix esetén lehetőség van kombinációs fogadásra is. Érthető volt? Bízom benne. Fogadjunk, hogy egyesek már most indulnak játszani, ugye? Ha kérdésük van, a Tipmix fogadás részletes szabályainak a www.szerencsejáték.hu oldalon, illetve az értékesítő helyeken nézhetnek utána. Szerencsés tippelést kívánok mindenkinek, köszönöm a figyelmet!